Rákóczi túrótortát fogom készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Számomra is hihetetlen, de pont ma 2 éves a mama konyhája. Hát ha már születésnap, ugye akkor torta, ez egy 24 cm átmérőjű tortaforma, ugye én ebbe fogom készíteni. Először is a tálban lisztet szórom. Na, ez a tál tudna mesélni, lenne neki mondani valója. Ugye én nagyon sokat sütöttem, főztem édesanyámmal, a nővérem is természetesen, de ő igazán sütni nem szeretett, inkább csak enni. Na, akkor most már tudjátok, hogy miért mama konyhája a csatornám neve. Teszek bele egy kis sót. Teszek bele vaníliás cukrot, jön bele még kristálycukor, jöhet bele sütőpor, ezt egy picit így összekeverem, és jöhet bele a vaj. És akkor ezt most elmorzsoljuk, aki esetleg még kézzel nem morzsolt, megmutatom, hogy is kell. Először csak így a liszttel szétnyomkodjuk, és utána jöhet is a morzsolás. Anyukám ezt nekem úgy tanította, hogy amikor már ilyen jó porhanyós a tésztánk, akkor mindig mondta nekem, hogy úgy tudod megállapítani, kislányom, hogy elég a vaj benne, ha így megszorítod, és így megáll a kezedben. Nem megy szét. Amint láthatjátok, ez már jó is, és akkor jöhet bele a tojás. Egy darab tojást teszek hozzá, és akkor ezt így anyukám mindig így mutatta, kézzel egy picit így fölverte, és akkor utána elkezdte összeállítani. Ugye ez egy linzer tészta, ennek egy ugye keményebb tésztának kell, hogy legyen. Ugye nagyon sokszor elmondom, hogy 2 egyforma liszt nincs, mint most az én esetemben egy nagyon pici kis nedvesség, ahogy látom, még ehhez kell, úgyhogy egy korty tejet fogok hozzá önteni. Nagyon sokszor írjátok ugye ilyen nagymama, anyuka történeteket, és én ezt tényleg nagyon szerettem, úgyhogy ne is hagyjátok abba. Hajrá, írjatok csak tovább, én nagyon szeretem. Ezt még kiveszem a tálból, és akkor ide a deszkára teszem. Ennél a fázisnál már sokáig nem simogatjuk a tésztát, mert ugye a kézmelegtől megolvad a vaj. Mutatom az állagát, tehát ennek ilyennek kell lenni. És akkor ezzel meg is vagyok, és akkor most én ezt fóliába fogom tenni, és a hűtőbe helyezem körülbelül 1-2 óra hosszát. A sütőt előmelegítem 180 fokra. Ha még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornámra, lájkold, hype-old a videóimat, és írd meg kommentbe, hogy te szereted-e a Rákóczi túrót. És akkor jöhet is a tészta. Most kinyújtom, megpróbálom egy szabályos kör alakra. Tökéletes a forma, így rányomom. Leszedjük a széleit, és jöhet a torta formába. Tökéletes. Megszurkálom villával a tetejét, hogy ne pupposodjon fel a tésztám. Visszahelyezem a tetejét, és akkor a sütőbe beteszem körülbelül 10 percre. Addig készítsük el a túró tölteléket. Én 70 deka tehintúrót fogok használni, jásztej tehintúró. Nézzétek meg, milyen gyönyörű, nagyon finom íze van. Ilyen az állaga, meg is kóstolom, mert én nagyon szeretem. Nagyon finom. Tehát jöhet is a tálba. Meg ez is. Ebbe még teszek én most vaníliás cukrot. 2 evőkanállal fogok beletenni egyelőre.
kristálycukor. Ebből is 1-2-vel rakok bele. Ugye ebben még teszek 2 darab tojásnak a sárgáját, teszelek bele citromnak a héját. Alaposan most jól összekeverem. Teszek még bele 2 csapott evőkanálnyi búzadarát, ezzel is jó alaposan összekeverem. És akkor jön a tojásnak a fehérje, amit most habbá fogok verni. Akkor már ilyen a habunk, akkor teszek bele 2 evőkanálnyi vaníliás cukrot, és verjük tovább a habot. Ilyennek kell lennie, jöhet a túrótöltelékbe, és akkor ezt most így alaposan összekeverem. És a tésztára szépen így mindenhova egyformán jusson. 160 fokon sütöm kb. 20-25 percig. Amíg a sütőben sül, addig készítsük el a meringet, ugyanúgy, ahogy az előbb láttátok. El is készült, mehet a habzsákba. Letelt a 25 perc. Nézzétek, gyönyörű, megsült, és akkor jöhet rá a tojásnak a fehérje. És akkor tesszük így a baraclekvárt bele. Ez az én házi baraclekvárom. És akkor visszateszem a sütőbe, még 10 percre. Köszönöm, hogy a születésnapi adásban is velem tartottatok. Jó egészséget, és a Jóisten áldása legyen veletek! Na végre eljött. Ez is. De gyönyörű. Kicsit nagy, de nem baj. De finom. Azt a mindenit. Nagyon istenű. Nagyon finom lett. Ha jót akartok enni, mindenféleképpen készítsétek el. Ha akarod tortaformában, ha akarod tepsiben, teljesen mindegy, egy a lényeg, hogy készítsd el. Isteni, csókolok mindenkit, és ezt viszem is magammal. Sziasztok!